iPhone-omban mindig éppen akkor merül le az aksi, mikor a barisztámtól vásárolt kávétól jön a kaksi. A Gorilla Glass-t megkarcolja a merci kulcs a zsebben, és miért nincs még HD-ben az új Game of Thrones torrenten? Pénztárcámban túl sok pénz van, így nyomja a seggem ülve. Az aviátor napszemcsim szára meg el van tök ferdülve. A repülőn a business klasszon, hallod, párás lett az ablak. Így az új Gucci táskámban a terminálból nem láthattak. De a legnagyobb baj ott van, ezt írom a listámra, hogy hiába a selfie a drónommal nem tud menni Instára. Mert anya csak egy van, anya csak egy van, anya csak egy van, ó, mondd miért. Anya csak egy van, anya csak egy van, anya csak egy van, nincs térerőm. A macska hotelben nem volt lift, ezért gyalog járt a cirmi. A légkonditól tök hideg van, ezt nem lehet kibírni. A kézműves sör mellé sós ropi nem volt gluténmentes. Az új farmerem a farpofák közt a beerbike-tól lett nedves. De a legnagyobb baj ott van, ezt írom a listámra, hogy hiába a selfie a drónommal nem tud menni Instára. Mert anya csak egy van, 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 ó, mondd miért. Anya csak egy van, anya csak egy van, anya csak egy van, anya csak egy van, anya csak egy, nincs térerőm. Miért van az, hogy mindig minden baj csak engem ér el? A startupom is túl jól megy, bár oly nehéz az élet. Van már lóvé, van már jó csaj, a teló fúz Swarovski. De 2 pötty van már megint 5-ből, ettől van a faszki. Anya csak egy van, miért? Anya csak egy, miért csak én? Anya csak egy, nincs 3G, miért? Itt a szanszélén. Anya csak egy van, miért? Anya csak egy, miért csak én? Anya csak egy, nincs 3G, itt a szanszélén. Anya csak egy van, miért? Anya csak egy, miért csak én? Anya csak egy, nincs 3G, miért? Itt a szanszélén. Anya csak egy van, miért? Anya csak egy, miért csak én? Anya csak egy van, csak egy van, csak egy, csak egyetlen egy.